gyakrabban kéne elmennem itthonról, mert hogyha elmegyek egy pár napra, vagy akár több hétre külföldre, akkor mindig történik valami a City Skylines 2 házatáján. Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt folytatjuk az európai típusú Flora városának építését, de most megújult formában, hiszen egyetlen egy nap alatt több újdonság és több változás történt a City Skylines 2 és a City Skylines 1 házatáján is, mint akár a megelőző fél év alatt, és itt láthatjuk a legszembetűnőbb újdonságot. Ezek a szállodák, amelyek a City Skylines 2 legutóbbi frissítésével kerültek be a játékba. Szóval a viccet félretéve, nyilván, hogy nem ehhez igazítják a készítők a frissítéseket, de akárhányszor csak elmegyek itthonról, ugye előző alkalommal a Skandináv körút kellős közepén, most pedig, amikor egy hétig Erasmusszal Prágába voltam, akkor ért pontosan október 23-án, ami nekünk magyaroknak ugye más szempontból is jelentős dátumnak számít. Október 23-án történt az, hogy egy halom új frissítést is kaptunk, illetve bejelentettek a City Skylines 1-jel kapcsolatosan egy kiegészítőt, amely már másnap meg is jelent. Nem is egyet, hanem gyakorlatilag 3 kiegészítőt. Ezekkel kapcsolatosan most én nem beszélnék bővebben, már ami a City Skylines 1-et illeti, mert hogy ezt majd a csatorna egyéves fennállása alkalmával fogjuk részletesebben megnézni. Igen, hát ezen a héten az is fog történni, hogy egyéves lesz az Andrew City Life-nak a csatornája, és ezért ebből az alkalomból pedig egy nagyobb szabású streammel készülök, vagy stream lesz, vagy videó, de mindenképpen ki fogom írni. YouTube-on még nem volt stream, úgyhogy valószínű, hogy inkább az utóbbi lesz. Na de nézzük most a City Skylines 2-t. A City Skylines 2 egy halom új frissítést kapott. Ezek nem új épületek formájában jelennek meg, már abban az értelemben nem, hogy nem letelhető ploppable building formájában, hanem megjelentek a szállodák is végre a kammersálok között. A kammersálok között pedig úgy jelennek meg a szállodák, hogyha te újra húzod ezeket a kereskedelmi negyedeket, akkor fogod tudni elérni. Ezt is meg fogjuk tenni, de most először az egészségügyet szervezném át, ami azt jelenti, hogy végre most már kijelölöm azokat az épületeket, amik adott kerületeknek kell, hogy ellássák az egészségüggyel kapcsolatos feladatait. Itt például építettem egy új kórházat Minerva Veszperbe, pontosabban ez klinika, építettem egy normál méretű klinikát, és akkor ez Minerva Vesper, Juno Park, illetve a János szigetnek a feladatait is lássa el. Mert hogy ugye itt ez a klinika már furra megtelt, jó ez a kicsi klinika, de ez tényleg csak kisváros esetében alkalmazható. Nagyobb lélekszám esetén Florában most több mint 67 000-en vagyunk, mindenképpen legalább ez a normál méretű klinika ajánlat. Még nézem, hogy hogyan tudok hozzá toldalék épületet építeni, de nem hiszem, hogy ez menni fog. Nem probléma, nézzük tovább az egészségügynek az átszervezését. Most annyi fog történni igazából, hogy ahol szükséges építek még kórházat, illetve kijelölöm az egyes egészségügyi létesítményekhez tartozó területeket. Illetve ezzel összefüggésben a kerületeket is meghúzom, hogy azok szépen hiánytalanul kapcsolódjanak egymáshoz. Ugyanis ennek a kerület meghúzásnak a hátránya az az, hogyha például mondjuk én kijelölöm azt, hogy
ez menjen Minerva Orbisba és Vulcanusba, akkor azokra a részekre a mentőautó, amelyek nem tartoznak a Vulcanus kerülethez, már nem fog kimenni. Na most, hogyha mindegyik kórházat, illetve klinikát beállítom úgy, hogy adott kerülethez, vagy adott kerületekhez tartozzon, akkor azok a részek, amik az úgynevezett senki földjén vannak, tehát nem tartoznak kerületekhez, automatikusan ellátatlanul fognak maradni, tehát ezért kell figyelni, hogy a kerületeket hiánytalanul meghúzzátok. Még egy klinikát fogok lerakni, ez viszont már csak kisebb klinika lesz, ez pedig a Mercurius-t, a kereskedelmi negyedet fogja kiszolgálni. Itt is figyelek arra, hogy hiánytalanul meghúzzam magát a kerületet. Egyébként úgy láttam, hogy a frissítésnek köszönhetően, illetve a frissítés következtében ezek a kerületek is élesebben látszanak, a kontúrok, mint hogyha határozottabbak lennének, aminek köszönhetően sokkal könnyebb ezeket elhelyezni, illetve sokkal könnyebb ezeket beigazítani a megfelelő részre. Aztán lehet, hogy majd egy következő frissítés nyomán, következő, tehát azt nem tudjuk, hogy mikor következik be, de egy további frissítés nyomán lehet, hogy akár majd úgy is meg lehet ezeket csinálni, hogy egy kattintásra már egymáshoz fognak illeszkedni. Az igazi egyébként ezzel kapcsolatosan az lenne, hogyha lenne egy nagy térkép, és akár a nagy térképen belül lehetne ezeket összesakkozgatni, összelegózni, hogy mi hova tartozzon. De azért ezzel így is el lehet lenni. Mondjuk én mindig mondom, hogy a felhős megoldást azt jobban szerettem, kevésbé határozottan lehetett az egyes kerületek közötti vonalakat meghúzni, de mégis az nekem valahogyan jobban működött. Ezt mondjuk mindenki döntse el maga, hogy melyik verzió tetszik neki. Szóval rengeteg sok változtatást kaptunk a CS2-vel kapcsolatosan, ezek nem annyira látványos változások, inkább kényelmi funkciókat szolgálnak. Például, amit itt most a fáknál már láthattunk, külön megjelenik még határozottabban, hogy európai típusú fáról vagy amerikai típusú fáról van szó. A fák esetében eddig nem volt ilyen kis ikon, ami megjelent volna, és az épületeknél is megkaptuk ezeket a változtatásokat, tehát az európai típusú épületek esetében például nagyon határozottan, mellette a jobb alsó sarokban megjelenik a jól ismert csillagos zászló. De ez csak egy a körülbelül 50 változás közül, amit nem fogok mind felsorolni, mert ezt mindenki ki fogja tudni tapasztalni maga is, hogy miben változott, tetszik-e neki a változás, vagy nem annyira tetszik. Nekem majd lesz olyan, ami viszont ennek a frissítésnek a nyomán nem annyira tetszik, de azt majd mondom akkor, hogyha eljutottunk odáig. Most azt fogom csinálni, hogy itt ezt a felüljárót kell nekünk megorvosolni, mert hogy túlságosan keskeny ez az egy sáv, hiába autópályasávról van szó, ez akkor sem lesz elegendő, úgyhogy ide beépítek egy szélesebb utat, ami lehet, hogy lassabb áthaladást tesz lehetővé, viszont nagyobb kapacitású lesz. Jöhet ez az egyirányú, háromsávos utca, és ehhez pedig a paralel módot fogom alkalmazni. Nem mondom, hogy olyan könnyen adja meg magát, de végül aztán csak sikerült bekötni. Így pedig már zavartalan lesz az áthaladás az autópálya feletti úton.
ahogyan mondani szoktam, ezen a szinten már mindig van valamilyen feladat, valamilyen probléma, amit meg kell oldani, de azért ne felejtsük el a development pointokat sem elkölteni. 16. szinten vagyunk, 20 darab development point áll rendelkezésünkre. Egyrésztről az egészségügyi kutatóközpont jöhet, mert hogy finoman szólva sem áll erős lábakon az egészség, másrésztről pedig jöhet a központi bank is, mert hogy ez növelni fogja az exportárakat és csökkenteni fogja az import árakat, ami majd ránk is fog férni. Egy ideig bizony benézett a negatívba is a költségvetésnek az egyenlege, de most már minden rendben van, és ez azért is fog kelleni, mert a mai alkalommal még repülőteret is szeretnék építeni, mindenképpen annak érdekében, hogy több turista legyen a városba. Ilyen szép nagyra növekedtünk már, mindjárt a 70 000-es lélekszámnál vagyunk. Az egészségügy az még nem mindenhol működik jól, de ez szerintem inkább csak forgalmi kérdés. Elvileg a kórházak szervezettsége már rendben van. Most ezt úgy oldottam meg, hogy a klinikák azok mindig területi feladatot látnak el, illetve a kórház pedig általánosan mindenhonnét fog betegeket fogadni. Annak egyébként kifejezetten örülök, hogy a City Skylines 1-hez képest a CS2-ben van értelme a kórház fenntartásának, tehát ebben az 500 fős kórházban majdnem 200 betegünk van. A CS1-ben igen gyakran előfordult, hogy hiába építettem meg a nagy kórházat, ilyen 2-3%-os kihasználtsággal működött, hát nyilván ott nem volt értelme kórházat építeni, de nagyvárosokban ez azért eléggé gáz, hogy nincs értelme a kórháznak, mert azért egy nagyvároshoz a kórház már hozzá tartozik. Elkezdem akkor kialakítani itt a partvonalat a mélyvölgy mellett, és akkor közben beszélnék arról, ami szerintem az elmúlt héten mindenkit lázban tartott, méghozzá ezek a CS2-vel kapcsolatos aktualitások. Lehet, hogy lottóznom kéne, mert úgy tűnik, hogy az október végi időpont azzal kapcsolatosan bevált, hogy kaptunk híreket a City Skylines 2-ről, illetve ezzel összefüggésben az elődről, a City Skylines 1-ről is. Kezdjük akkor a City Skylines 2-vel. Említettem már ezt a nagy frissítést, amely a turizmus megjelenésétől kezdve a különböző ikonoknak a szemléletesebbé tételén át egészen odáig bezárólag, hogy számos hibát javítottak, nagyon sok frissítést és javítást tartalmaz, akik csak erről készítettek videót, külföldi youtuberek, azok azt mondták, hogy ez az eddigi legnagyobb City Skylines 2 frissítés. Valószínű, hogy így is van, de nyilván ez sokkal látványosabbnak tudjuk érezni akkor, amikor új épületeket is kapunk a játékba. Most ugye új épületeket nem kaptunk, csak a szállodai épületeket, amely szállodai épületek nekem egyelőre eléggé foghíjasan jelennek meg. Konkrétan egy bed and breakfast turisztikai épületen van, pedig a város turizmus szempontjából egyáltalán nem áll rosszul, eléggé nagy a vonzereje, több világcsodánk is van már, tehát ez majd nyilván még a későbbi időknek a kérdése lesz, hogy vajon mit lehet ezzel kezdeni, hogy több turista jöjjön a városba. Mert hogy a turizmus az egyébként bevételt jelenthet, ha jól működik, nem is keveset, a pénz pedig mindig ránk fér, különösen azért, mert nagyobb beruházásokat szeretnék a mai alkalommal elkezdeni. De ez a
hatalmas nagy frissítési pack, amit megkaptunk, ez csak az egyik dolog volt, amit bejelentettek a Cities Skylines 2-vel kapcsolatosan. A másik az, hogy úgy tűnik, hogy nem felejtették el, végre csak nem egy évvel a bejelentése után jön a várva vált Region Pack, amely a Cities Skylines 2 legnagyobb tartalomgyártóinak a munkáját fogja tartalmazni, méghozzá tematikus bontásban. Vagyis a világ különböző országainak épületeit tudjuk letölteni a Paradoxnak a workshopjából. Mert hogy, mint tudjuk, a Cities Skylines 2-ben már nem a Steam workshopból tudjuk letölteni a különböző asset és kód modokat, hanem a Paradoxnak a workshopjából. Gondolom, hogy erre is nem kevés energiát, időt és pénzt áldoztak, hogy saját maguknak külön workshopot építsenek fel, pedig hogyha inkább a játék fejlesztésével foglalkoztak volna, akkor nem ott vagyunk, hogy 2023. október 24-én, amikor is a játék megjelent, még egy erősen early access verziót kaptunk, természetesen a teljes verziós árért. De mindegy, az a lényeg, hogy 2 dolog viszont következik abból, hogy Paradox Workshopból tudjuk letölteni ezeket az épületeket. Az egyik, hogy ezek teljesen ingyenesek lesznek, tehát nem kell érte fizetni semmit. A másik pedig, hogyha a Paradox adja, akkor a Paradox elvileg el is vehetné, de miután ezek olyan modok, olyan épületek lesznek, amelyeket a Paradox vagy a Colossal Orders, azt nem tudom pontosan, alkalmazottjai, illetve modderei csinálnak, akik nyilván valamilyen viszonyban állnak a Paradoxszal vagy a Colossal Orders-szel, gyanítom, hogy inkább a Paradoxszal, és gyanítom, hogy ez egy megbízási viszony, ez teljesen mindegy, de a másik, ami ebből következik, hogy nem fogják ezeket az épületeket a későbbiekben eltávolítani a workshopból. Ezt egészen biztos, hogy nem fogják megtenni, mert az óriási nagy presztízsveszteség lenne. Ezt az épület eltávolítást csak azért mondom, mert régebben bizony, hogyha mondjuk valamilyen modder, aki vagy értett hozzá, vagy nem értett hozzá, csinált valami sufni tuning modot, vagy akár szép modot is csinált, azt időről időre bizony eltávolították a Steam Workshopból. Nekem a jellegzetes példa az volt, amikor olasz stílusú épületeket, itáliai, velencei stílusú épületeket vettem föl a saját városomba, és aztán ez pillanatok alatt egy kattintásra, egyik napról a másikra eltüntették a Steam Workshopból. Ott valószínűleg valamilyen szerzői jogi problémák merültek föl, ez azért történhetett. Viszont, mivel nagyon sok városomat ilyen negyedekkel is építettem föl, ez nekem elég komoly kiesést okozott, elég komoly problémát is okozott, illetve hát ezzel kapcsolatosan voltak különböző olyan épületek is, mint a víztornyok, erőművek, tűzoltóság és így tovább, amely ráadásul, hogyha egy nagyvárosból csak így egyszerre hirtelen kiesik, akkor az bizony komoly zavarokat tud okozni annak a városnak az életében. Nem azt mondom, hogy emiatt teljesen ment volna gajra városom, de okozott egy pár órányi munkát, mire ezt újra tudtam építeni, illetve a megfelelő épületeket helyettesíteni tudtam. Tehát az egy nagyon jó hír, hogy mivel ezek Paradox modos épületek lesznek, kvázi hivatalos Paradox modos épületek, hiszen tényleg a legjobb tartalomgyártók fogják ezeket készíteni, illetve készítették is már el ezeket.
ezért ezek ott lesznek végig a repertoárban, bármikor tudod őket használni, illetve bármikor tudsz vele játszani. A menetrend a következő, már hétfőn, tehát 2024. október 28-án megjelenik a francia város kiegészítő, vagy csomag, mondjuk így. Most ti ezt a videót is hétfőn látjátok, de mivel én ezt előbb veszem föl, ezért ebben a videóban még nem fogtok francia épületeket látni, hanem arra gondoltam, hogy erről egy külön rövidebb tartalmat fogok majd készíteni, nagyon hamarosan az épületek megjelenése után. Amúgy is azt gondolom, hogy sokaknak tetszene az, hogyha lennének időközönként rövidebb tartalmak is, mert nem biztos, hogy mindenkinek van mindig ideje arra, hogy egy 1,5 vagy 2 órás City Skylines videót megnézzen, úgyhogy az a tervem, hogyha pénteki stratégiákban kipörgettük az Age of Mythology szigony bukása hadjáratot, akkor kezdetnek a pénteki tartalmakat fogják fölváltani rövidebb tartalmak, az egyéb napokon, tehát hétfőn és szerdán maradnak ugyanúgy ezek a hosszabb tartalmak, de pénteken inkább a különböző tippvideók, illetve a különböző rövidebb videók is lesznek az oldalon, annak érdekében, hogy azok is megtalálják itt a számításukat, illetve azok is tudjanak videókat nézni, akiknek nincsen idejük 1-1,5 órát ezzel eltölteni, viszont szeretnének 10-15 percben valami hasznosat kapni. Aztán majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog működni. Ezzel összefüggésben pedig arra kérnélek, hogyha tetszenek a City Skylines 2-es videók, illetve szereted a gazdasági városépítő vagy stratégiai játékokat, akkor légy szíves, dobj egy feliratkozást a csatornára. Itt minden héten új tartalmakat fogsz találni, rövidebb, illetve hosszabb formában. Köszönöm szépen, és sikeresen elkalandoztam, úgyhogy akkor menjünk vissza erre a Region Pack-re. Tehát az első a francia típusú épületek lesznek, ez október 28-án, majd 2 hét múlva jönnek a német típusú épületek, további 2 hét múlva pedig az angol típusú épületek. Ezzel azonban még nincsen vége, hiszen további 5 épület csomag az, amit megkaphatunk, illetve letölthetünk. Abból a szempontból is nagyon jól fog működni ez a dolog, hogy most már létre lehet hozni a workshopban különböző playsetteket, tehát például, hogyha mondjuk azt mondom, hogy a német típusú épületek jól kapcsolódnak az egyik városhoz, de nem kapcsolódnának jól a másik városhoz, akkor csak abba a városba veszem föl mondjuk a német típusú épületeket. Ennek következtében sokkal rugalmasabban lehet majd ezt kezelni, és ez az, ami engem arra indít, hogyha Flora városát befejeztük, akkor fixen építeni fogunk egy ázsiai típusú várost. Jó, ez attól is függ, hogy milyen típusú épületeket kapunk, illetve azok mennyire lesznek használhatóak, de mindenképpen azt gondolom, hogy ha már a legnagyobb tartalomgyártók fejlesztették ezeket ki, akkor valami igazán jót fogunk majd kapni. Természetesen a Paradox, illetve a Colossal Orders sem ejtették a feje lágyára, tehát ez nem azt jelenti, hogy a különböző fizetős tartalmak feleslegesek lennének. Miért nem? Azért nem, mert ahogyan én már előzetesen a francia packből ezt láttam, elsősorban zónázott épületeket fogunk kapni, és nem szervíz épületeket, és azok is majd meglátjuk, hogy mekkora változatosságot fognak mutatni.
A francia típusú packben például nagyon a párizsi életérzés érhető tetten, ami alapvetően jó, de várjuk meg azt, hogy ezeket mennyire fogjuk tudni használni, alkalmazni a gyakorlatban is, mert nagyon jól hangzik ez, hogy 2500 új épület asset prop és így tovább, amit összesen a 8 régiós pakkal kaphatunk, nagyjából 300-at region packenként, de ahogyan mondani szokták, a puding próbálja az evést, tehát én mindenképpen megnézném azt, hogy hogyan fog majd ez működni. Mielőtt áttérnék a City Skylines 1-es változtatásokra, azelőtt értelmezzük egy kicsit, hogy mi történik Flora városában. Nagyon egyszerűen megfogalmazva nagyüzemi kereskedelmi negyed építés, amit két okból csinálok. Egyrésztről azért, hogy végre lássak szállodákat is, többet is, mint amennyi eddig beépült. Egyelőre sajnos úgy tűnik, hogy ezzel nincsen szerencsém, mert az italbolttól kezdve a textilt árusító üzletig kb. Minden fölépül, ahogyan közhelyesen mondani szokták, minden is fölépül, csak éppen szállodák nem, másrésztről pedig azért csinálom, hogy a signature buildinget elérhessem, de én úgy látom, hogy egyelőre ezek a szállodák még nem jelennek meg. Jó lett volna, hogyha inkább ezeket külön épületbe tudjuk lerakni, de egészen biztos, hogy majd bele fogunk nézni akkor a Find It móddal, hogy végülis milyen szállodák állnak rendelkezésre. Most ezt igazából időhiányában nem tudtam megtenni, mert itt vagyunk vasárnap, hétfőn fog megjelenni a tartalom, és miután egy hét kiesett nekem a tartalomgyártásból, ezért ezt most tudom gyorsan fölmondani, úgyhogy azért is elnézést, hogyha a szokásosnál esetleg kevesebb vágás lesz a tartalomban, vagy hogyha egy kicsit hosszabb lesz maga a tartalom. Most ilyen időversenyben vagyok saját magammal is, és még egyéb feladatok is vannak, amik nem a tartalomgyártáshoz kapcsolódnak. Nos, ezután a kitérő után nézzük akkor a City Skylines 1-jel kapcsolatos változtatásokat, amelyek lényegében összekapcsolódnak azzal, hogy a CS2-ben mi történik. Ezzel kapcsolatosan még emlékszem korábbról, azt mondtam, hogy az lesz a pokolnak egy igazán mély köre, hogyha mi a CS1-ről kapunk híreket, hogy ott frissítettek valamit, illetve ott kaptunk egy újabb kiegészítőt, mert akkor ez azt jelenti, hogy a fejlesztők a City Skylines 2-es projektet elengedték. Na most, ezt az állításomat, ezt revideálom, vagyis fölülvizsgálom, tehát ez nem jelent semmifajta rosszat a City Skylines 2-vel kapcsolatosan, hogy a City Skylines 1-ben is megjelent egy kiegészítő, mert hogy egy napon történt a 2-nek a bejelentése, tehát ez azt jelenti, hogy a készítőknek továbbra is van szándékukba a City Skylines 2 fejlesztése, de nem akarnak lemondani a CS1-ről sem, már csak azért sem, mert hogy a konzolos verzió még mindig nem jelent meg, nagyon sokan játsszák a CS1-et konzolon, és akik pedig konzolon játsszák, azoknak is kellett valamilyen plusz tartalmat adni, illetve ott is el kellett végezni a frissítéseket. Ami azért is nagyon jó, mert hogy ezzel a 3 új kiegészítővel, ami 2 új kiegészítő és 1 új rádióállomás, a frissítéseket, javításokat is elvégezték a City Skylines 1-ben, ami azt jelenti, hogy végre például használni lehet azt a kis metróállomást, ami a Railroads of Japan kiegészítőből származik, amit nem tudtam akkor használni, amikor a csatorna féléves fennállása alkalmából bemutattam
eladtam az egyik City Skylines 1-es városomat, ez a közgazdászváros, vagyis New Candace volt, de van még a tarsolyomban másik város is, illetve többféle város, több típusú város is van a City Skylines 1-ből, amit majd mind szeretnék bemutatni. Nézzük ezek után, hogy a CS1 akkor milyen kiegészítőt, illetve milyen frissítéseket kapott. Tehát elvégezték ezeket a frissítéseket, javításokat, szerintem most már több frissítő packet nem fogunk kapni a City Skylines 1-hez, mert ez most már végül mégiscsak egy lezárt projekt. Kaptunk egy új kiegészítőt, fizetős kiegészítőt, 6 euróért lehet megvásárolni, ez a Mountain Village névre hallgat, amely azt teszi lehetővé, hogy egy alpesi környezetet, alpesi hangulatot biztosítsa a városodnak. Az üröm az örömben az, hogy ezek nagyobb részt unique buildingek, vagyis modok nélkül csak egyszer megépíthetők, amit egyébként baromira nem értek, mert nagyon jó lett volna, hogyha egész negyedeket tudunk létrehozni ezzel a favázas, alpesi megoldással, de most már akkor ennek örüljünk, ami van. Már aki örül neki, mert van, aki már valóban nem játszik CS1-jel. De aki játszik vele, annak ez bizonyára jó hír, hogy 45 új épületet kapott, amelyből 30 darab unique buildingnek számít. A többi pedig parknak, de nagyon tematikus parknak, ahogy láttam, lehet, hogy erről is lesz majd egy külön tartalom, illetve mindenképpen be fogom mutatni. Ez az egyik része a dolognak, a másik az alpesi rádióállomás, az talán kevésbé érdekes, bár én mindig szerettem ezeket a rádióállomásokat, mert alapvetően jó fülbemászó zenéket tartalmaznak. A második Content Creator Pack pedig a Map Pack Free névre hallgat, amely 10 új hegyi típusú térképet, 3 új szcenáriót tartalmaz, valamint, és ez az, ami miatt, ahogyan mondani szokták, megér egy misét, 10 új kész autópálya csomópontot. Úgyhogy belerakták azt a kis extrát is, ami miatt ezt is érdemes lehet megvásárolni. Külön-külön mindegyik kiegészítő 6 euróba kerül, 4 euró a rádióállomás, de hogyha te ezt egybe veszed meg, egy Mountain Bundle-be, akkor a Steamen most 13,60 € tudod ezt megszerezni. Érdemes lehet elgondolkodni, aki még játszik City Skylines 1-jel, hogy ezt megvegye-e, majd én is még most fogok jobban belemélyedni, hogy mi az, amit ténylegesen ez kínál nekünk. Ami pedig most történni fog Flora városában, hogy előkészítjük a repülőtérnek a megépítését. A kisebb változtatások között itt már lehet azt látni, amit a frissítéssel kaptunk, hogy most már konkrétan, amikor terepet rendezünk, akkor látszik az, hogy hány méteres terepet építünk, illetve hány méterre állítjuk be a magasságot. Ez egyébként nagyon hasznos frissítés. Közben itt látom, hogy elfelejtettem kioldani a repülőteret, semmi probléma, még pont annyi development point van, hogy a kicsi repülőteret azt ki tudjuk oldani. Helyszűke miatt nem hiszem azt, hogy nagy repülőterünk is lesz, már ez is egy borzasztó nagy épület, amit örülni fogok, hogyha ide egyáltalán elfér.
Egy-két dolog, egy-két jó tanács a repülőtér építésével kapcsolatosan. Repülőteret értelemszerűen mindig teljesen sík terepre kell építeni, a játék máshogy nem is engedné fölépíteni. A CS1-jel szemben itt nem kell csiliárdokat áldozni arra, hogy a terepet feltöltsük, illetve rendezzük. A City Skylines 1-ben, hogyha nagyon egyenetlen terepen próbálkoznánk, akkor bizony ez jelentős költséget fog eredményezni már rögtön az elején, hogyha olyan repülőteret akarunk építeni, amely az Airport kiegészítőben található. Tehát mindenképpen ez teljesen sík terepen kell elkövetnünk, és jó az is, hogyha van megfelelő közlekedési kapcsolat. A közlekedési kapcsolat esetében ez mind az útkapcsolatra, mind pedig a tömegközlekedésre vonatkozik. Első körben én az útkapcsolatot építem meg. A minimum a 2x2 sávos út, ami kelleni fog ennek a repülőtérnek. Megnézem, hogy most már normálisan el fog-e férni, de úgy látom, hogy most már ez rendben lesz. A másik dolog pedig, amit csinálni fogok, hogy a vasutat is meghosszabbítom ide, így akkor lesz egy kötött pályás kapcsolat is a belvárosból. Mivel úgy láttam, hogy a közvetlen repülőtéri gyorsvasút az annyira nem válik be, annyira nem használják sokan, ezért egy helyi vonat fog ide jönni, tehát az A vonalat fogom meghosszabbítani, oly módon, hogy több helyen is meg fog állni, mielőtt el fog jutni a repülőtérre. Itt pedig közben egy olyan állomást fogok kialakítani, amely lényegében magasított állomás, erre a kis emelvényre lehet ezt fölépíteni, amíg nem voltak a CS2-ben magasvezetésű metróállomások, addig Port Shadow városában éltem ezzel a módszerrel, most itt tulajdonképpen egy ilyen mesterséges töltésre fog fölmenni a vonat, és akkor így lehet azt elérni, hogy ne kelljen a szintet változtatni, ezáltal pedig hatékonyabban lehet majd az egyes leendő városrészek közötti kapcsolatot megteremteni. Sajnos egyébként akkor is ki fogja jelezni a játék, hogy annak az épületnek nincsen áram, illetve vízellátottsága, hogyha én kikapcsolom azt az adott épületet, és akkor innét kéne tovább építeni a vasútvonalat egészen a repülőtérig, de közben egy elég durva tornádó csapott le a városnak a folyómenti részére. Lehet is látni, hogy valósággal kirajzottak a halottas kocsik, elég komoly pusztítást okoz, és nagyszerűen elkövettem azt a hibát, hogy nem oldottam ki a különböző óvóhelyeket, úgyhogy ezért most aztán nem fognak engem szeretni, hogy ennyire elpusztítja a városnak a déli részét. Itt a Minerva Vesper valósággal végig söpört a tornádó, elég sok áldozatot is szedett, de hát ezzel sajnos már nem tudunk mit csinálni, legközelebb okosabb leszek, és hamarabb fogok majd az óvóhelyekről gondoskodni. Most ezeket nem tudom kioldani, mert minden másra elment a development point, úgyhogy ennek hiányában marad az újjáépítés. Ez is valószínűleg a frissítés következtében jött létre, hogy ennyire pusztító módon jelent meg a tornádó. A korábbiakban azért inkább elkerülte a városnak a lakottabb részeit, de akkor ez azt jelenti, hogy egy következő városban már vagy jobban kell erről gondoskodni, vagy egyáltalán nem kell bekapcsolni a katasztrófákat. Úgyhogy
itt hiába terveztem azt, hogy vasutat építek, most egyelőre az újjáépítéssel kell foglalkozni, a halottas kocsik pedig bőszen szállítják el az áldozatokat, ez látszik, és mivel még a Disaster Response Unitot sem oldottam ki, ezért még a romok alatt rekedt embereken sem lehet sajnos segíteni. Hát igen, ezt a hibát ne kövessétek el. Egyébként szintén újdonság, hogy most már az erdőtüzek is pusztítóbbak, vagyis majd látni fogjuk, hogy sokkal gyorsabban tud égni az erdő, és sokkal nagyobb területen tud égni az erdő, tehát gyakorlatilag most történt az, hogy a Natural Disasters tartalmakat beépítették a játékba. Még bizony egy Signature Building is áldozatául esett a tornádónak, ez a Vertigo Building, amit mindjárt újjá fogok építeni, ott is van, le is rakjuk, és akkor így viszont úgy láttam, minthogyha újra már nem kaptam volna meg érte a tapasztalati pontokat. Tehát, hogyha újjáépítesz valamit, akkor már nem jár érte tapasztalati pont, mondjuk ez is logikus. És ami még egy apróbb változás, hogy most már a tornádóval, illetve a jégesővel kapcsolatos figyelmeztetéseket is bemondják a rádióban, valamint ezek megjelennek. Igazából azt nem értem, hogy miért kell, hogy ez állandóan pirosan jelenjen meg, szerintem ennek csak akkor lenne jelentősége, amikor közvetlenül a várost éri, hogyha nagyon lakott területtől távol van, például egy jégeső vagy tornádó, akkor nem biztos, hogy kéne erre figyelmeztetés, de szerintem majd ezt később patch-el orvosolni fogják már, ha ez egyáltalán szükséges lesz. Azt leszámítva pedig, hogy Minerva Vespernek egy számottevő részét elpusztította a tornádó, egészen szép őszi időjárásunk van, most már pedig sikerült is ezt újjá építeni, folytathatjuk a vasútépítést egészen a repülőtérig. Nagyjából akkor már sikerült kialakítani az infrastruktúrát a repülőtérig, amely magában foglalja a gyorsvasút kiépítését, valamint a
kétszer kétsávos út meghosszabbítását egészen Minerva Orbisig. Itt még kéne egy autópálya csomópont. De hogyan is tudunk autópálya csomópontot építeni akkor, amikor ennyire szűk a hely? Ebben az esetben én ezt a technikát szoktam használni, hogy tudniillik a lehető legkevesebb helyet vegye igénybe a csomópontépítés, mert itt nincsen arra lehetőség, hogy ilyen nagy cirkalmas félköröket írjon le maga a csomópont, hanem csak a lehető legszükségesebb helyet kell, hogy igénybe vegye, és ugye az is nehezíti a dolgot, hogy a két autópálya nem is azonos szintben található, de így akkor lehet építeni egy olyan csomópontot, amely elfogadható, és amelyet egyébként használni is fognak. Na, és akkor itt van egy nagyon nem kedvelt bug, illetve nagyon nem kedvelt dolog, ami bekerült a frissítésekkel kapcsolatosan, vagy nem tudom, hogy ezt a frissítés okozza, vagy egy mod, de hogyha nálatok is volt ez probléma, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Szóval az történik, hogy egyszerűen amikor utat építek, a fákat nem takarítja el az útról. Tehát rálógnak a különböző fák és bokrok az utakra, és ezt azért elég nagy macera onnét kipucolni, különösen azért, mert hogy a fa eltávolító eszköz, ami elviekben jól működne, mert hogy csak a jobb egérgombbal kell kattintani, és akkor tömegesen is el lehet távolítani a növényeket, de maga a rendszer mégsem működik jól, mert ezt minden egyes fára méretezve meg kell neked tenni. Tehát, hogyha például ugye egy helyen több fajta fa van, akkor annyiszor kell neked kattintani, illetve annyiszor kell használni ezt a fa eltávolító eszközt, ahány típusú fád van. Legalábbis én így vettem észre, hogyha valaki tud valami jobb megoldást, itt is, tessék, megépítem a parkolót, és nem írtja ki alatta a fákat. Tehát, hogy mi van itt, nem tudom, nekem nem olyan sok mod van letöltve, de ez nagyon-nagyon zavaró, és nagyon idegesítő, hogy utána nekem itt még takarítani kell. A másik dolog, ami nem annyira jó, pedig, hogy itt kialakult egy elég nagy dugó, elég sokan jöttek ugyanis be a repülőtérről vezető útról, pedig még a repülőteret magát meg sem építettem, és ez nyilván majd fokozódni fog. Kérdés, hogy mit lehet ezzel csinálni, ugye a dugót az okozza, hogy túlságosan közel van egymáshoz a repülőtéri útnak a kivezető szakasza, illetve a buszpályaudvarnak, a Termini Minerva Orbisnak a bevezető szakasza, ráadásul ott busztól kezdve minden is közlekedik, úgyhogy ezzel mindenképpen kell valamit kezdeni. Az első dolog, amit meg lehet tenni, az az, hogy építünk egy ilyen kisebb utcát, amely nem két irányú lesz, ezt majd irányítom egyirányúvá, de hogy hatékonyabban tudjon itt a forgalom áramlani, ez mindenképpen fontos. Itt is az egyirányúsítás, ezt már el is lehet végezni, innentől kezdve már van egy plusz út, amin keresztül tudnak közlekedni. De ez nekünk nyilvánvalóan még nem lesz elég, hiszen az ide közlekedő buszcsorda az jelentős forgalmi terhelést fog okozni a környéken. Magát a buszállomást azt nem szívesen helyezném át.
Azért nem, mert a megépített parkoló miatt már csak maximum oda mellé lehetne elhelyezni, de ez nem igazán lenne jó megoldás, mert a rendszernek pont az a lényege, hogy maga a buszállomás és a metróállomás közvetlen közelségben található egymással. Tehát akkor azt tudjuk csinálni, hogy valahogyan a buszokat bevezetjük ezen az úton keresztül, így a két csomópont mindjárt távolabb kerül egymástól. Innentől kezdve a buszcsorda egyelőre még kétirányú forgalommal itt fog tudni majd közlekedni. A dolognak a szépséghibája az, és most néztem meg a buszsávnak a leírását, hogy ez nem azt jelenti, hogy itt kizárólag buszok közlekedhetnek, hanem buszok, taxi, illetve a célforgalom. Na most a célforgalom ez azt fogja jelenteni, hogy mivel például a Minerva Orbisnak ezen a részén elég jelentős számban vannak mixed residentálok, amiket ugye föl kell tölteni áruval, ezért ezek is ide fognak jönni, illetve ezek a teherautók is tudnak a buszsávokon keresztül közlekedni. De legalább nem mindegyik teherautó, és már ez is nagy könnyebbséget fog jelenteni ebből a szempontból. Amit pedig itt még meg tudtam tenni, hogy minél gyorsabban történjen az utascsere, gyorsabb legyen a buszoknak az áramlása, a forgalom, az, hogy kibővítettem a buszállomást, innentől kezdve egy-egy kocsi állást már csak egy járat fog használni, illetve annak következtében, hogy maguk a kocsi állások is messzebb kerülnek egymástól, szintén hatékonyabban áramlik a forgalom. Most már ez egészen elfogadható, de amivel még tudunk ezen segíteni, az, hogy egyirányosítjuk a busz utat. Az első ötletem az volt, hogy ide építem, aztán rájöttem, hogy mivel inkább ott a csomópontnál mennének ki, akár a csomóponthoz is lehet még egy ilyen egyirányú buszútvonalat építeni, és ennek köszönhetően akkor még jobban el fog oszlani a forgalom. Még egy apró módosítás, az a busz, amelyik nem megy be a terminálba, az itt állna meg a csomópontnál, ez most ott nagyon nincsen jó helyen, úgyhogy azt átrakom kicsit közelebb a terminálhoz. Ez tehát az egyik lehetséges megoldása ennek a problémának, aztán ha későbbiekben nagyobb lesz a buszforgalom, akkor majd még dolgozunk az ügyön. Amit még itt szeretnék, hogy ha már ez egy ilyen fontos csomópont, akkor megfelelően kialakítom a környezetét is. Ennek az új burkolathúzó eszköznek, amely az egyik előző frissítéssel került be a játékba, megcsinálom rendesen a széleket, és akkor ide jöhetnek majd a különféle virágágyások, illetve virágládák. Ugye az, hogyha ide fákat ültetnénk, akkor az nem igazán hatna természetesnek, hiszen a kövön a fa nem tud gyökeret verni, úgyhogy ide ezek a virágládák maradnak inkább. Úgy láttam, minthogyha ezeknek a tájolásán is javítottak volna, tehát már nem kell hozzá Move It mód, hogy ezt beigazítsam. Ide még egy kis szökőkút el fog férni, valamint még egy-két árusító, grillcsirkés, illetve fagyis és társai, és egy-két pad is. Van miből válogatni egyébként. Én jobban szeretem ezeket a table setteket.
ezekből lerakok egy 2-3-at, és akkor így néz ki egy metróállomásnak a környéke. Nézzünk ki akkor újra a leendő repülőterünkhöz, most már mindjárt tényleg megépítjük, de várni akartam vele, amíg a költségvetésünk olyan állapotban lesz, hogy ez valóban érdemes is legyen megépíteni, és ne üssön lyukat a költségvetésben. Az első dolog, amit csinálni fogok, hogy megfelelően bekötöm a vasútállomást, utána megnézem a költségvetést, 57 000 az óránkénti pénzünk, így akkor a repülőtér bár nem fog nagyobb problémát okozni, ami nagyobb problémát okoz, hogy megint tele van fákkal a környék, majd azon mindjárt segíteni fogunk, de jó lenne, hogyha ezzel valamit csinálnának, mert baromi idegesítő. Körülbelül egy 20 000-rel lesz kevesebb majd a bevételünk, és az újdonság a CS egyhez képest, hogy itt nekünk kell majd meghúzni a repülőgépek útvonalát is. Ennek az a hátránya, hogy némi plusz munkát fog jelenteni, viszont ami miatt ez jó lesz, az az, hogy amint meghúzzuk az útvonalat, abban a pillanatban meg fognak jelenni a repülőgépek a repülőtér felett, illetve Florának a légterében. Ez azért jó, mert hogy a City Skylines 1-ben az egy komoly probléma volt, hogy megépítetted a repülőteret, és nagyjából még olyan 4-5 percet kellett várni, mire a repülőgépek megindultak. De amikor megindultak, akkor viszont hirtelen hatalmas forgalomterhelés jött a repülőtérre, akkor nagyon-nagyon sok repülőgép érkezett. Úgyhogy most ezt így fokozatosan lehet beállítani, kezdünk 2 darab járattal, és utána majd a harmadikat, majd a későbbiekben még hozzá fogjuk tenni. Illetve azokat a fákat is el fogom majd takarítani mindjárt, mert ez így rettenetesen ronda, így viszont már egészen jól néz ki. Még ott azokat is ki lehet pucolni. Ugye ehhez mindig azt is kell tudni, hogy az adott fa típus az micsoda, de hát úgy tűnik, hogy a készítők így rögtön biológiát is akarnak nekünk tanítani ezzel a játékkal a város tervezésen túl. Egy idő után már látásból fölismerjük, hogy melyik a birs, melyik a kőris, és így tovább. Amit pedig itt még lehet tenni, az az, hogy a vasútállomást egy kicsit közelebb helyezem a reptérnek a bejáratához. Az A-vonal most már ide ki fog jönni Aeroporto Florába, amely a florai repülőteret fogja jelenteni, és közben pedig puskáztam, a repülőtér latinul az nem Aeroporto, úgy olaszul lesz a repülőtér, hanem Aeroportus, úgyhogy ezt majd a későbbiekben módosítani fogom. Nem is gondoltam volna egyébként, hogy erre is van latin megnevezés, de úgy tűnik, hogy azért az idők folyamán a latin is fejlődött, annak ellenére, hogy holt nyelv az új kifejezéseket, illetve az új szavakat azért még beemelik a nyelvbe. És akkor egy érdekesség, most néztem meg szintén kíváncsiságból, hogy a számítógép az mi lesz latinul, ez a computatrum névre fog hallgatni, és abból adódóan, hogy ummal végződik, nagy valószínűséggel semleges nemű, de a Google fordítója az nem írja, hogy milyen nemről van szó, tehát ezt csak gondolom. Készen van a repülőterünk, illetve minden fejlesztést is elvégeztem.
a lounge-ot, az éttermet is fölépítettem, egyedül még a cargo részleget nem, de ami késik nem múlik, piros, sárga, zöld színre módosítottam az egyes járatokat, vagy nagyjából valami olyasmi, hogy egy kicsit szebben nézzen ki, mint ez az egysíkú lila, és akkor így most már a vasútállomás is a közvetlen közelében található ennek a repülőtérnek. Úgy gondoltam, hogy nem igazán lenne annak értelme, hogy kis vasútállomást építek, meg nem is igazán néznek ki jól, legyen csak egy rendes nagy fejpályaudvar, aztán remélem, hogy majd a további content creator packekkel, illetve kiegészítőkkel, majd szép nagy fedett pályaudvarok is bekerülnek, illetve olyan többszintes csomópontok, magas vezetésű vasútállomások is, amelyek a City Skylines 1-ben a Train Stations Content Creator packkel váltak elérhetővé. Az pedig, hogyha tényleg tudnánk föld alatt is vasutat építeni, illetve föld alatti vasútállomást is építeni, az pedig már tényleg a non plus ultra lenne. Remélhetőleg van olyan a City Skylines 2 fejlesztői között, aki eredetileg Németországban lakott, mert a német városokban ez egy teljesen bevett megoldás, hogy a vonat lemegy a föld alá, és akkor kvázi metróként viselkedik. Itt is bizony el tudnék képzelni Flora városába egy olyan S-bánt, ami a föld alatt megy. Illetve föld alatti állomásai vannak. A következő a központi bank megépítése, ami segíteni fog a költségvetésben. Itt gondolkodtam rajta, hogy vajon elbír-e ekkora típusú, ekkora méretű városrombolást a játék, aztán nagy nehezen rávettem magamat, hogy akkor ezt az egész negyedet itt romboljuk le, és akkor ennek helyére tud bekerülni a központi bank, és itt fogom akkor mindjárt kialakítani a környezetét az egyszerűség jegyében, különböző fákkal és bokrokkal. Még egy final touch, kialakítom itt is, ugyanazon a módon a sövényrészt, ide már csak tölgyfákat fogok rakni szerintem. Ezek ha megnőnek, majd nagyon szépen fognak kinézni. A központi bankunk pedig gyakorlatilag egyébként olyan látványt mutat, mintha egy palota lenne, de ezzel így, hogy kapott egy nagyon letisztult környezetet, még inkább tud érvényesülni ez a masszív hatása. Viszont, hogyha már itt van ez a nagy épület, amely feltétlenül sok embert is fog vonzani, illetve sokan fognak itt dolgozni, akkor érdemes lenne ide a közlekedési kapcsolatot is megteremteni. Még az előző rész végén én elkezdtem egy új busz útvonalnak a kijelölését, pontosabban a megállóknak a megépítését. Na most ilyen nagy városnál szerintem az már egy horror, hogy
neked azonnal fejben kell, hogy legyen, hogy milyen az útvonala annak az adott busznak, és úgy kell kijelölni a megállókat, úgyhogy nagyon remélem, hogyha más nem, akkor ezt legalább úgy fogják a buszok esetében változtatni, hogy lehessen választani aközött, hogy te a City Skylines 2-es, ami ugye a Citizen Motion-ös megoldással egyenértékű megoldást választod, vagyis hogy előre ki kell jelölni a megállókat, és utána az útvonalat, vagy a City Skylines 1-es megoldást választod, hogy először a busz útvonalát jelölöd ki, és akkor ahhoz épülnek meg a megállók. Egyébként szerintem az lenne a legjobb megoldás, hogyha a City Skylines 1-es módszer maradna. Én azt gondolom, hogy azért kellett ezt így változtatni, mert hogyha a CS1-es módszert választod, akkor ugye azonnal automatikusan megépíti a megállót is, tehát neked azt nem kell lerakni. Na de itt most, ha a busz útvonalát nézzük, akkor rögtön 2 típusú megállók közül lehet választani, tehát akkor azt valahogyan máshogyan kéne megoldani, hogyha te kijelölöd a busznak az útvonalát, akkor rögtön a megállót is ki tud választani. De szerintem ezt egy egyszerű legördülő menüvel meg lehetne csinálni, és akkor akár még az is lehetne, hogy nem is kéne egyenként megépíteni ezeket a megállókat, hanem automatikusan berakná őket a játék. Minden esetre ez egy jelentős kényelmi funkció lenne, mert én már ebben a hatalmas nagy városban, vagy mondjuk közepesen hatalmas nagy városban nem igazán látom azt, hogy honnét hova menjen a busznak az útvonala, és ezért van az, hogy inkább azt a megoldást választom, hogy megépítek egy kis buszterminált, meg egy másik kis buszterminált, és akkor az egyik termináltól a másikig jelölöm ki az útvonalat, közbenső megállókkal. Most is például megépítettem az egyetemnél egy megállópárt, és aztán, amikor majd húzom, akkor ki fog derülni, hogy azt nem is tudja használni, mert túlságosan nagy kitérőt tenne ezáltal. Na minden esetre a leendő 6-os A busz az úgy fog közlekedni, hogy innét a Mercurius-tól fog indulni, ez lesz majd a Termini Mercurius, ide bekötöm azokat a buszvonalakat is, amelyek egyébként erre közlekednek, és innen egészen a KDA buszterminálig fog majd az autóbusz közlekedni, aztán meglátjuk, hogy közben majd milyen megállókat lehet még meghatározni. Az is egyébként egy idegesítő, hogyha ott elmegy mellette a busznak az útvonal, akkor miért nem húzza be automatikusan oda a megállóhoz a vonalat. Miért kell azt újra külön megépíteni? De szerintem majd ezt is frissíteni fogják előbb-utóbb. Arra mondjuk kíváncsi vagyok, hogy mikor lesz egy Mass Transithez hasonló kiegészítő a CS2-höz. Kezdjük el akkor meghúzni az útvonalat. A 6-os A busznak a feladata az lenne, hogy az eddig ki nem szolgált részeket is feltárja, különös tekintettel a központi bankra, és ennek megfelelően nem baj, hogyha nagyobb kanyarokat is végre fog majd hajtani, és így fog majd KDA-hoz közlekedni. Itt már látom, hogy a központi buszterminálhoz én nem fogok tudni bemenni, legalábbis csak úgy, hogyha jelentős kitérőt tennék, úgyhogy akkor ezt a kérdést itt el is engedjük. Nem kell ez ide nekünk, elég lesz, hogyha itt a felüljáró közelében megáll valahol, illetve itt a vasútállomás másik felén tud majd
megállni, és akkor úgy tud átmenni a Kárdeá részre. Pontosan azért, mert hogy csak oda lehet busz megállót tenni, ahova már a megállót meg is építettem, ezért okoz nekem ez problémát, de lehet, hogy legközelebb tényleg csak azt fogom csinálni, hogy megépítem a két végállomást, ami a két terminál lesz, meghúzom az útvonalat, ahogyan én szeretném, mert ugye közbenső pontokat lehet oda tenni, és utána építem meg a megállót. Csak akkor ugye az dupla munka, mert akkor utána, hogy megépítetted a megállót, még oda is kell húzni ezeket, de lehet, hogy megéri, mert sokkal hatékonyabban lehet akkor majd ezeket meghúzni. Most is látom, hogy például oda a Kárdeá részre ma simán el fog férni még egy megálló. De nem baj, így legalább nagyjából már normálisan megy. Itt vagyunk a Juno Parknál, és akkor úgy láttam, hogy végül ide sem fog beférni egy megálló, tehát akkor ez majd el fogja kerülni ezt a nagy csomópontot, ami azért kár, mert hogy akkor több utast tudtunk volna ide behozni. Itt van ez a kis falusias rész, ahova azért rendesen mennek a taxik, ide nagyon jó lesz, majd, hogy rá tudja hordani a vonatra az utasokat, és akkor itt Mercurius terminálnál be is tudjuk fejezni a vonalat. Most már akkor ezt így sikerült meghúzni, ezt a felesleges részt, ezt innét kiszedem, nem kell az oda, és akkor ide pedig beteszem a megállókat, lehet, hogy ott majd még a másik busznak lehet építeni egy megállót, és akkor lesz kapcsolat is. És még ide a Kárdeá részre jöhet egy buszmegálló. Nagyjából így fog akkor ez kinézni, valamint még ide is el fog férni egy megállópár, mert itt azért elég sokan laknak. Jó az, hogyha minél közelebb vannak a közlekedési lehetőséghez. Jöhet szokásos módon az elnevezés 6A, ugye A-val vagy B-vel jelöljük a buszokat, Kárdeától megy a Mercurius terminálig. Kárdeá Mercurius, csak nagyon egyszerűen, még választok neki egy színt, ez már csak a megkülönböztethetőség kedvéért, és akkor így már föl is állt a rendszer, készen van a 6-os A-busz, meglátjuk, hogy mennyien fogják használni, de én gyanítom, hogy elég sokan, mert olyan pontjait köti össze a városnak, amely eddig tömegközlekedéssel nem kiszolgált, valamint érinti a vasút, illetve a villamos vonalakat is. És hogyha már a nagy kihasználtságnál tartottunk, nézzétek csak meg, hogy ezt az előző részben épített, csavaros, nagyon hosszú felüljárót mennyien használják. Ennek örülök, soha nem szeretek az asztalfióknak dolgozni, és akkor itt majd még lehet folytatni a metrót is, az már egy új városrész lesz, és ott már majd próbálom mindenképpen az, hogy a felszínen is menjen a metró, mert most az egyes metró, Flora egyetlen metróvonal teljes egészében a föld alatt megy, és azért mégiscsak látványosabb lenne úgy, hogyha a felszínen haladhatna. Amit még mindenképpen meg akarok tenni, az az, hogy itt legyen teherpályaudvar is. Itt közben nézegettem a repülőgépeket, be lehet állítani azt is, hogy egy-egy vonalra hány repülőgépet szeretnénk, valamint be lehet állítani a jegyárat is. Hát most azért
úgy tűnik, hogy még erősen visszafogott a kihasználtsága a repülőtérnek, úgyhogy a jegyárakat semmiképpen sem módosítanám egyenlőre. Itt van egy kis szemét probléma, de azt mindjárt megoldjuk. Mégpedig úgy, hogy egyrészről kibővítem ezt az újrafeldolgozó központot, másrészről pedig itt a geotermikus erőmű mellett építek egy összekötő utat. Ezt a hosszú zsákutcát, ezt nem igazán szereti a játék, úgyhogy ide most jöhet egy ilyen összekötő út, minek utána itt minimális lesz egyelőre a forgalom, ezért bőven jó, hogyha nekünk szintbeli vasúti kereszteződésünk van, így akkor sokkal jobban tudnak majd közlekedni a szemétszállító autók. Arra is gondoltam egyébként, hogy lehetne még hatékonyabban irányítani azt, hogy az egyes kiszolgáló autók, mint például szemetes kocsi, tűzoltóautó és így tovább, hogyan és melyik útvonalon közlekedjen, de mentsen Isten, hogy azt csinálják meg, amit a Nebuchadnezzar játékban, ez egy babiloni városépítő játék, ahol konkrétan minden egyes elárusítót és minden egyes vizestől kezdve be kell állítani az útvonalát. Az egy horror, gyerekek, szóval azért nem is igazán játszottam ezzel a játékkal, pedig alapvetően jó lenne, mert mindegyiknél így kell, bocsánat a kifejezésért, baszakodni, hogy minden egyes ilyen árusnak, kereskedőnek be kell állítani az útvonalát. Egyébként a Nebuchadnezzar egy eléggé jó játék lenne, de ez teljesen elrontja. Legalábbis az Early Access-ben még így volt, hogyha majd nem így lesz, akkor mindenképpen lesz belőle előbb vagy utóbb tartalom is, de most nem akarok semmit se ígérni, mert most annyi játék jelenik meg, plusz még itt van a City Skylines 2 frissítés is, plusz még amellett van állásom is, hogy nem igazán tudom, hogy mire lesz kapacitásom, illetve mire lesz időm, de hát nyilván továbbra is azon leszek, hogy minél több színvonalas tartalmat kaphassatok itt a gazdasági, stratégiai, illetve a városépítő játékok világából. Vissza a városépítéshez, amit most csinálok, az az, hogy kicsit meghosszabbítom ezt az egyes villamost, azért, mert itt ebben az olajfinomítóban rengetegen dolgoznak. Ez, hogy így nagyon a gyárnegyed jön ki a villamos, ez nekem tipikusan Románia vagy Csehország, minden esetre valamilyen szláv típusú nemzet város építéséhez kapcsolódik, hogy kijön kvázi szintén a semmi közepére, az ipartelep közepére, és ott van végállomása. Ez már nálunk a villamosok esetében talán nem annyira divatos, ugye régebben volt még a 10-es villamos, amely Újpesten a Váci út mentén közlekedett, ezt 1984-ben szüntették meg egyébként, és az az érdekessége, hogy nagy részben egyvágányú vonal volt, hogyha mentek ott az Újpest környékén, a Váci út mentén, akkor mai napig is látszanak ennek bizonyos nyomai. Indult Rákospalota Dózsa György úttól, vagyis Rákospalota Kossuth utcától, és egészen az Újpest Megyeri csárdáig közlekedett ez a 10-es villamos. Azért hozták létre, hogy a Váci úti ipari létesítményeket, különös tekintettel az Egyesült Izzót, amelynek a jogutódja a Tungsram lett, a későbbiekben szolgálja ki, de sajnos 1985. május 31-én megszüntették.
Itt nekünk még egy kis technikai dolgot kell megoldani, nevezetesen, hogy most ebből az egy remízből kezdtek el kirajzani az 1-es, illetve a 4-es villamosok. Az első dolog, amit be fogok építeni, az ide egy átkötés lesz, hogy az 1-es villamos ne kelljen, hogy megforduljon, hanem rögtön azonnal mehessen a végállomására. Amúgy is eléggé hosszú ez a vágány szakasz, de hát eléggé széles maga a város, úgyhogy ez sajnos ide mindenképpen kellett. Aztán lehet, hogy a későbbiekben majd meghosszabbítanám a metrót is, de igazság szerint én nem éreztem azt, hogy ide metró kapcsolat kéne, bőven elég lesz a villamos is. Most jól el is tűntek ezek a tuják, de ez majd helyre jön. Illetve ide beépítettem egy második vágányt is, elég érdekes pókháló alakult ki, de ahogyan az angol mondani szokta, if it works, it works, szóval ha működik, akkor működik, tehát előbb-utóbb majd ide is helyre fog állni a forgalom, és egyébként meg külvárosi részen simán elfér ez a nem szokványos csomópont is szerintem. És ide majd még bőven lehet a különböző gyárnegyedeket betelepíteni, mert most már abszolút lesz erre elegendő kapacitás. Itt találkozik a 4-es és az 1-es villamos. Most azt nem tudom, hogy a 4-esnek hol van vége, de szerintem az nem hurokvágányban végződik, hanem csak így simán. Nem tudom, valami miatt így ragaszkodok ezekhez a hurokvágányokhoz. Ez egyébként szintén a szláv országokban jellemző, tehát például Prágában és Brünnben nagyon kevés az olyan típusú villamos, amelynek 2 oldalt is van ajtaja. Ugye ennek az is az oka, még az új típusú Skoda villamosoknál is van bőven olyan, ahol csak egyik oldalon van ajtó, de ez azért jó, mert hogy így nagyobb kapacitást tesz lehetővé, tehát akkor az ajtók nem veszik el a bal oldalon a ülőhelyeknek, illetve az állóhelyeknek a helyét. Így viszont ugye ezeknek a villamosoknak mindenképpen hurokvágány kell ahhoz, hogy megforduljon. Én egyébként mondtam, hogy annak ellenére, hogy van lehetőség, már másra is jobban szeretem a hurokvágányt, mert szerintem sokkal jobban tud így megfordulni, sokkal jobb az áramlás is, és sokkal kevésbé fogják egymást zavarni a villamos, hogy egy rendes hurokvágányban tudnak megfordulni. Észlelve azt a problémát, hogy kevés lesz a busz, pedig már legalább vagy 100 busz közlekedik, Flora városába építettem még egy új buszgarást. Ide kitettem Kárdeába, itt amúgy is sok olyan kiszolgáló létesítmény van, többek között az újrafeldolgozó központ is, amit máshol annyira szívesen nem látnának a lakosok, úgyhogy ide bőven el fog férni a buszgarázs is. Az egy járulékos veszteség, hogy ez pont most sikerült a vízbázisra építeni, de miután már az újrafeldolgozó központ ott van, ezért majd keresünk más mélységi vízbázist ahhoz, hogy ha szükséges lesz, akkor vízpumpát építsünk. Következzék akkor a város teherszállításának a megoldása. Én már kibővítettem a repülőteret, egy ilyen cargo, vagyis teherszállító repülőgépek fogadására alkalmas résszel is, és akkor most meg is húzom a kapcsolatot. 2 darab ilyen
teherlerakót tervezek, vagy teherpályaudvar, talán ez így pontosabb, tehát 2 darab ilyen teherpályaudvart tervezek, az egyik a repülőtérnél lesz, a másik pedig a város északi részén. Ez azért kell, hogy hatékonyabban tudják majd oda szállítani az árukat az autók, mert így akkor nem másik városból kell hozni, vagy nem közvetlenül a gyárból, hanem elég a teherpályaudvarhoz oda menniük. A másik teherpályaudvar, tehát itt lesz a városnak az északi részén, ezt már meg is építettem. Itt némi kis nehézséget okozott, hogy akkor hogyan is kössem be úgy a fővonalba ezt, hogy mindenki jól járjon. Még le kellett rombolni a távvezetéket is. Természetesen a szintbeli kereszteződést itt mindenképpen elkerülném. Itt még túlságosan éles a kanyar, de most már ez rendben lesz, és akkor lehet is meghúzni a tehervonatoknak az útvonalát. Egyrészről ebbe az Alberti Citybe fog jönni az egyik útvonal. Itt rögtön az a probléma, hogy itt meg kéne fordulnia a vonatnak, amit egyébként szerintem meg tudna tenni, de hogyha építünk ide egy összekötő vágányt, akkor mindjárt egyszerűbb lesz az életünk, és ezt némi alagút építés árán meg is tudjuk tenni. Csak valami miatt nem részesíti előnyben a játék ezeket az egyvágányos megoldásokat. Ugye a tehervonat esetében van arra egyedül lehetőség, hogy egy vágányon 2 irányban is közlekedhessenek a szerelvények. A személyvonatnál mindenképpen neked vágánypárt kell építeni, hogyha azt szeretnéd, hogy 2 irányú legyen a forgalom, tehát ott csak az egyirányú forgalmat lehet egy vágánnyal megoldani. Itt viszont lehetséges ez, hogy egy vágányon 2 irányba is közlekedjenek a vonatok. Nyilván a kisebb forgalom miatt, de azt gondolom, hogy mint ahogyan a villamos, ugye a vonat is tud egy vágányon közlekedni, tehát akár ezt a személyvonatoknál is megcsinálhatták volna, de ezt a kérdést engedjük el. A lényeg az, hogy a személyvonatoknál mindenképpen 2 irányba kell megépítened a vágányt, hogyha azt akarod, hogy 2 irányú legyen a közlekedés, a tehervonatoknál pedig nem muszáj. Ugye magának a teherpályaudvarnak, az északi teherpályaudvarnak is a bevezető szakasza egyetlen egy vágánycsonk, ahol lehet 2 irányú közlekedést is lebonyolítani. Közben 2 problémánk is van, a szemétet azt mindjárt el fogják innét szállítani, csak kissé messze van az újrafeldolgozó központtól, itt viszont nem elegendő a rendelkezésre álló vonat mennyiség, kibővítjük a vasúti remészt, illetve kap még egy karbantartó részt is, aminek következtében gyorsabban fogják az egyes vonatokat karbantartani, és már jönnek is ezek a jól kinéző tehervonatok, jó masszívak, és rögtön 2 darab mozdonnyal is érkeznek ide a teherpályaudvarra, illetve az északi Cargo Centerbe, és úgy látom, hogy már el is kezdték berakodni a különböző árukat, úgyhogy akkor így most már az áruforgalom is hatékonyabban fog majd lebonyolodni. Utolsó feladatunk mára, mielőtt elérjük a 16. szintnek a felét, a 35 000 tapasztalati pontot, hogy ide egy lakótelepet építsünk föl, egészen egyszerűen azért, mert hogy itt
elég közel lesznek a munkások a gyárnegyedhez, így akkor nem kell sokat utazniuk oda. Ráadásul itt még metró is található, hát eléggé csavarosan megy, de ebből nem csinálunk problémát, mert ide be lehet építeni egy leendő metróállomást. Ezzel most jól meg is recsent a költségvetésünk, de mindjárt azt is helyreállítjuk. Kikapcsoltam a metróállomást, és itt ugyan nagyon rövid lesz a megállónak a távolsága, de ez mindenképpen kelleni fog ide. Hogyha kicsit kanyarintjuk, akkor már jó is lesz, mert ide egy nagyobb lakótelepet tervezek még hozzá bérházakkal, tehát ezekkel a low wealth rezidentálokkal, mert hogy ez már eléggé a külvárosban van, és eléggé közel a gyárnegyedhez, de semmi probléma, mert a füstöt ellenkező irányba fogja vinni a szél. Itt régebben ez a SwitchCon épület volt, és ezt helyeztem át, úgyhogy ennek helyére fog majd kerülni ez az új lakótelep. Kikapcsolom ezt a posta elszámoló központot, hogy ne terhelje a költségvetést, mert akkora forgalma nincsen, viszont abból a szempontból, hogy így most újra pozitívban van a mérleg, még ha csak enyhe mértékig pozitívban is bizony nagyon is számítani fog. Igen, túlságosan sok szervízépületet építettünk, itt volt a repülőtér, most még egy új metróállomás, azért ennek is van fenntartási költsége, meg nem mellesleg minden egyes új metróállomás 500 tapasztalati pontot jelent, ami azt jelenti, hogy egy hosszabb metróval akár egy kisebb szintet teljesen ki lehet vinni, viszont ennek nyilvánvalóan ára van, tehát nem kevés a fenntartási költsége. Lássunk neki akkor az építkezésnek. Bérházas megoldások jönnek a 4x6-os, illetve az, ami éppen bele fog férni, és akkor addig, amíg én építkezek, beszélnék egy kicsit a heti kínálatról. Szerdán a szerdai szimulációkat érdemes lesz nézni, hiszen egy vadonatúj, nagyon jó hangulatú tengeri játékkal fogok jönni, viszont pénteken, azaz november 1-én nagy dolog történik a csatorna életében, gyerekek, egyévesek leszünk november 1-én, úgyhogy ennek alkalmából én október 31-ére egy élő YouTube bejelentkezést terveztem, és hogyha már úgyis itt van a City Skylines 1, akkor egyik City Skylines 1-es városomat fogom megmutatni, ahol viszont még nincsenek a Hotels and Retreats-nek az épületei felépítve, úgyhogy ezeket is fölépítjük, valamint természetesen, mivel már megvan a Mountain Village kiegészítő, ezért ezt is meg fogom mutatni, tehát érdemes lesz követni West Balcony városnak a történetét egy élő YouTube bejelentkezésben, streamben, ugye mindig csak a Twitch-en voltak streamek, de most akkor az egyéves évforduló alkalmából ezt a YouTube-on is el fogjuk követni, csütörtök este 6-tól várok mindenkit, a technikai részleteket addig még kidolgozom, illetve kérek ezzel kapcsolatosan majd segítséget, hogy ugyanolyan flottul menjen a YouTube stream is, mint ahogyan a Twitch stream esetében. Pénteken pedig a szokásos módon Age of Mythology Retold, folytatjuk a szigony bukása hadjáratot. Ezzel kapcsolatosan is tervezek változtatásokat. Úgy láttam, hogy annyira a pénteki stratégiákban nem szeretitek ezeket a hosszabb
gameplayeket, úgyhogy itt, amint kivittük az Age of Mythology szigony bukása hadjáratot, majd bejönnek a rövidebb tippvideók az egyes stratégiai játékokkal kapcsolatosan, hogy azok is megtalálják a csatornán a számításukat, akiknek nincsen idejük arra, hogy egy 1,5-2 órás videót megnézzenek, aztán majd idővel lehet, hogy ezen is változtatni fogunk. Minden esetre most szeretnék majd rámenni a jövőben a rövidebb tartalmakra is. Természetesen a hétfői City Skylines 2-es tartalmak azok maradni fognak. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A szerdai nap találkozunk, illetve érdemes figyelni a csatornát, mert lehet, hogy már előbb is kaphattok újabb videókat. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!